A hegyi billegető egy viszonylag gyakori faj. Az elterjedési területe hogyan viszonyul mondjuk a sárga billegetőjéhez képest? És teljesen más élőhelyen él a két faj. A sárga billegető még jóval gyakoribb, mint a hegyi billegető. A sárga billegető alapvetően síkvidéki madár, nedves gyepeken, mocsárréteken, de akár mezőgazdasági területeken is elég sok fészkel belőle. A hegyi billegető az kifejezetten hasonló élőhelyeken él, mint a vízirigó, ugye gyors folyású hegyi patakok mellett, csak jóval gyakoribb mégis a vízirigónál, mert kisebb patakok mellett is tökéletesen jól megvan. Hát itt a karszton is egy állandó, stabil állománya él, 20-30 pár is megvan az itteni patakok mellett. Itt az Axteleki régióban körülbelül ennyi fészkelhet belőle. Hát itt a tengerszem környékén is rendszeresen szokott egy-két pár költeni. És táplálkozása is hasonló a vízirigóéhoz? Abszolút, ő is a vízből szedegeti ki a rovarlárvákat, rovarokat, ott szedi össze a táplálékát. Tehát hasonló táplálékspektrummal bír, mint a vízirigó. És nála is egyébként hím is a tojó is eteti a fiókákat? Igen, tehát mind a két ivar, azt hiszem ott is a tojó kotlik általában a hegyi billegetőnél, de mind a kettő eteti, mind a kettő szerepet vállal a fiókák etetésében. Évente hány költés a jellemző? A hegyi billegető is legalább kétszer szokott fészkelni, tehát jó években azért kétszer jellemzően költ. Általában márciusban már hozzáfognak a költéshez, májusban van a második költése ennél a fajnál. Költöző madár? Alapvetően el szokott tűnni télen a költőterületéről, tehát alacsonyabb régiókra szokott elmozdulni. Az is jellemző, hogy a magasabb hegyvidékekről itt megjelennek fiatal kóborló példányok, itt a karsztvidéken, de télen alapvetően csak egy-két telelő példány szokott itt maradni, a legtöbbi az alacsonyabb részekre, akár alföldi területeken is meg szokott jelenni. Tehát gyakorlatilag rövid távú vonulónak, kóborlónak tekinthető ez a madár. Gyakran szokott például hidak alatt fészkelni. Annak idején tettünk ki több fészkelőodút a vízirigó számára, az gyakran a hegyi billegető foglalt el a vízirigó helyett. Itt például a barlang kijárat mellett a sziklafal oldalába épített fészket az a pár, amit sikerült megfigyelnünk.